Ó, drága user 42, 49, stb. Annyira köszönöm, amit írtál. Én nagyon régen láttam a TikTokon ennyire gondoskodástól és féltéstől átitatott kommentet, mint amit te írtál nekem. És ráadásul ez nem az egyetlen kommented, még van ennek egy előzménye is. Nem is tudom, hogy mivel érdemeltem ki, hogy teljesen ingyen szakemberként tanácsot adsz nekem. És egyébként nagyon fogsz örülni annak, amit most mondok neked. Képzeld el, hogy az egész brüsszeli utamat abszolút nem befolyásolta az ortorexiám. Tök jól éreztem magam. Végignéztem egy csomó nevezetességet, elmentem egy csomó múzeumba, ami érdekelt, csatangoltam a városban, felfedeztem, elképesztően jó volt, nagyon jól éreztem magam. Ezen kívül kipróbáltam egy csomó helyi ételt, amik nagyon-nagyon finomak voltak. Igaz, hogy eltöltöttem az étrendem megtervezésével körülbelül 15 percet az utazás előtt, aminek része volt az a videó is, amire kommenteltél, de azok, akikkel utaztam, ők teljesen más étkezésen vannak, ennél sokkal kevésbé tudatos és sokkal kevésbé egészséges, és ők is átgondolták, hogy mit fognak venni a boltban a reggelikhez. És ugyanabba a boltba mentünk mindannyian reggelit venni, ők az egyik polcra nyúltak, én pedig a másik polcra. Egyszerre fogyasztottuk el a reggelit, ugyanannyi idő alatt, így egyáltalán nem terhelte meg az ott töltött időt az étkezéssel való foglalkozás. Oké, azt be kell vallanom neked, hogy az egy kicsit több időt vett igénybe, hogy kitaláljam, hogy milyen éttermeket akarok kipróbálni Brüsszelben, és erre már napok óta készültem, mert szerettem volna mindenképpen waffelt enni, szerettem volna a legmenőbb vegán éttermet kipróbálni a városban, és ez sikerült is, és szerettem volna a szállásunk környékén valami finomságot találni, és ez is sikerült. De nyilván egy idegen városban ez egy picit időigényes, mire az ember megtalálja ezeket a helyeket. Hogyha már te ennyire kedvesen, teljesen ingyen tanácsot adtál nekem, akkor engedd meg kérlek, hogy én is teljesen ingyen, nem kell fizetned érte, adjak neked egy tanácsot. Arra kérlek, vedd komolyan, és nézz utána a szakirodalomban, mert nyilván biztos, hogy naponta forgatod, de nézz utána, hogy azok az emberek, akik nálad tudatosabban étkeznek, akik nálad egészségesebben étkeznek, akik nálad több hangsúlyt fektetnek arra, hogy megtervezzék az étkezéseiket, azok ortorexiásnak számítanak-e? Itt ugye érzed, hogy az a kérdés, hogy mennyire vagy ezzel te a mérce, mint online anonim tanácsadó, pszichológiai tanácsadó, hiszen mások nem látják a te tevékenységedet. Tehát, hogy ez azért elég logikus, nem? Hogy itt névtelenül írsz üzeneteket, amik esetleg más embert bánthatnak is, engem nem bántanak, mert tudod, ortorexiásként az ember elég sok mindent elvisel, de hogy mások nem látják azt, hogy te milyen mérce vagy. Hogyha lenne valami online megjelenésed névvel a szakmai oldaladon, akkor mindenki látná, hogy mi a mérce, mihez kell igazodni, hogyha nálad valaki egészségtudatosabb, akkor félni kell, mert akkor ortorexiás, de mivel nem látjuk, hogy te hogyan élsz, te mit csinálsz, te hogyan táplálkozol, így nem tudjuk, hogy mi a mérce. Úgyhogy mi szegény ortorexiások nem tudjuk eldönteni, hogy mitől számítunk ortorexiásnak, mert nem látjuk azt, hogy mihez kellene igazodni. Úgyhogy nagyon megköszönném neked, hogyha a szakmai oldaladon közzétennéd a kutatásodnak az eredményét, akár videó formájában, az arcoddal, a hangoddal. Szívből kívánom, hogy másoktól is megtapasztald ezt a szerető, féltő gondoskodást, amit most én megtapasztalhattam tőled. Legyen szép napod!